Üdvözlöm a kedves természetkedvelőket a Tiszatavi kisfilm sorozatunkban. Próbáltunk egy olyan helyszínt találni, ami hasonlít a Tiszatóhoz. Itt Budapest mellett egy kis tónál vagyunk, ami majdnem megegyezik a Tiszatavi rezervátummal, de mégsem mondható el, hogy ugyanaz a helyszín, hisz egy páratlan világról beszélhetünk a Tiszatónál. Hogy mi az, ami hasonló ezen a tavon, és mi az, ami különböző, erről fogok most ebben a rövid összeállításban mesélni önöknek. Igazából a Tiszató most egy gyönyörű lápi világ, ami kinéz, végig vízinövény takaró fedi a víz felszínt. Rengeteg madár fészkel ezen a vízinövény takarón, ilyenek a vöcskök. A vöcskökről már a múltkor említettem egy pár szót, róluk annyit érdemes tudni, hogy nagyon szeretnek úszni, szokták és mondani, mindig a víz alatt tartózkodik, iszik, mint a vöcsök. No de mi az, ami itt is megtalálható, mint a Tiszatavon? Ha lehajolok, már itt sok olyan vízinövényt látok, ami hasznos lehet, különösen azoknak, akik eltévednek egy tavi világban, mint ami nem nehéz dolog a Tiszatavon. Ilyen a sás. A sás az egy nagyon érdekes vízinövény, fekete buzogánya van, ellentétben a gyékénnyel, aminek világos barna buzogánya van, viszont a sásnak van egy érdekes tulajdonsága, hogy a töve még nincs buzogánya, a mederfenéken az a fehérkés rész ehető. Régen ezt a salátába használták, ugyanolyan íze is van, mint a salátának. Vigyázzunk, mikor már buzogánya van, kesernyés és nagyon rostos. Ennyit kell tudni, tehát, hogyha eltévedünk egy ilyen tiszatavi kalandon, nem kell másra menni, csak ismerni kell a sást, nem összekeverni a gyékénnyel, mert ennek a töve ehető. Nos, hogy nem csak mi esszük, arra tanul rá, hogy most nagyon sok vidra megtalálja a bimbózó sásnak vagy gyékénynek a rügyét, eszedik össze a vidrák is, és ezeket lehet most látni a Tiszatavon, hogy éppen viszik a kölyköknek az eleséget. Aztán milyen ehető növények lehetnek még itt, mint ami a Tiszatavon, az nem más, mint itt találok egy kisebb növényt, a lósóskát. A magja is nagyon hasznos, szakkönyvek azt írják, a levele ehető. Én gyerekkoromban a gumóját ettem, hasonlít a krumplihoz, csicsókához, a lósoskának a töve. Egyébként ennek a magja kitűnő természetgyógyászati növény. Tehát sok-sok olyan ehető növényt találhatunk egy idegen tóban is, nem csak a Tiszatavon, ha ismerjük a természetet, és elbarulunk egy ilyen területen. Aztán mi az, ami itt mégsem látható, a Tiszatavon pedig igen. Hát ezek azok a madarak, amik kiemelik a tavak világából, több mint 200 madárfaj található meg a Tiszatavon, és itt is nagyon sok hangot hallunk, a nádrigótól kezdve a kakukig, a pintyféléktől, hisz itt is zajosak és még énekelnek, hisz még nyár elejét írunk. Na de aztán a Tiszatavon több mint 200 madárfajjal találkozunk, amiben megtalálhatók ilyen érdekes madarak, mint a kanalasgém, az üstökös gém, akik most jöttek meg, egy gyönyörű fahéjbarna színű madár. Nagyon ritka madár, forró égövi, mindenképp érdemes róla tudni, és egyetlen érdekes dolog az, hogy ez a gyönyörű fahéjbarna madár, mikor repül, hófehérré változik, tehát érdemes megtekinteni lent a Tiszatavon, szakvezetővel természetesen. Aztán ilyen ritka madarak, mint a bölömbika, ami a búgásával kelti fel magára a figyelmet, kilométerekre elhaladszik. Gyerekkoromban soha nem felejtem el, mindig azt hittem, ez egy nagy tehén, vagy egy nagy bika, és közben pedig egy ilyen pici madárról van szó, ami ilyen gyönyörű párzó hangot ad, mert mikor párzik a bölömbika, akkor van ilyen hangja. Aztán nagyon érdekes dolog ilyen például a jégmadár. Sokan nem is gondolnák, hogy mit keres itt ez a gyönyörű, drágakőnek is nevezik, színes, gyönyörű, metálkék színű, hasa barna, ritka madár. Ez is egy halászmadár, és ez mind-mind megtekinthető lent a Tiszatavon. Na ez az, amit itt nem találunk meg. Ami hasonlít ebben a tóban viszont, ez a sok száraz fa, kidőlt fa, amin majd a következő részben szeretném elmesélni, és már ott a helyszínen megmutatni. Ez a sok száraz fa ott is megtalálható, ugyanis volt egy erdő, amit már nem volt idő kivágni a 70-es években árasztás előtt, és ez víz alá került.
A vendégek szokták mondani és említik meg, a hasonlóság nagy az Amazonashoz. Nos, én sajnos még nem jártam az Amazonason, de filmekben nagyon sokat láttam, meg hasonlít hozzá. A legközelebbi filmsorozatunkat ott fogjuk forgatni, ami egy picit dúsabb, gazosabb, és ilyen kis vízi ösvényen megyünk majd a fák között, ott tekintjek meg a tiszatavi vízivilágot. Aztán, hogy folytassuk még a madaraknál, a madarak képességeiről, azért nem árt tudni, hogy nem csak védjük és vigyázni kell rájuk, azért egy picit tartani is kell tőlük, mert nem ijesztek el senkit a Hitchcock filmmel, viszont megtalálható a gémeknél, tehát összehasonlításként, hogy milyen sebet tudnak ejteni, mennyire kell azért vigyázni ezekkel a madarakkal, képesek az ember koponyáját is betörni, egy ilyen gólyaféle, egy halászmadár, például a gémek, tehát nagyon vigyázzunk a sérült madarak és hogy közelítjük meg őket. Nos, igaz, hogy itt nem találkozunk pirányákkal, krokodilokkal, pitonokkal, Tiszatavon sem, de a táj az teljesen megegyezik az Amazonasszal a Tiszatónál. Volt egy érdekes vendégem Kenyából, egy 80 éves túravezető, és a mai napig is végez túrákat a Kenyában, szállodáknak, és ő kérdezte meg, hogy miért lehet itt ilyen bátran nyúszkálni a vízben, tehát itt nincsenek ilyen ragadozók. Hát ragadozó nincs, de húsevő növények vannak a Tiszatóban, tehát sokan nem tudják, ez a rence. A rencéről, ha még nem meséltem, érdemes tudni, ez egy hínár növény, és gyönyörű kis virágja van, és ilyen apró göbök vannak a hínár gyökén, ezek a göbök 1-2 mm-esek, és amikor jól lakik, szúnyoglárvákkal táplálkozik főként, akkor 4-5 mm-es meghízik, és ilyen kis fekete gömb alakú, tehát a rence az egy húsevő növény, tehát itt is van Tiszatavon. Valószínű a madarak lábán kerülhetett be a gyökérzete, és mivel megfelelő a klíma, és kitűnő a környezet, ezért meg is telepedett. Most júniustól már a rence látható nagyon nagy mennyiségben, szép sárga virágával. Jó? Ezzel még egy utolsó virágról szeretnék mesélni, a nősziromról, ami itt is megtalálható ezen a tavon, de a Tiszatavon is sok van belőle. A nőszirom vízililiomnak is nevezik, ilyenkor virágzik május végéig, május végétől már nem látjuk. Nos, legközelebbi kisfilmsorozatunkban, a rezervátumban várjuk Önöket szeretettel, és elkalandozzuk Önöket a hihetlen vízi ösvényekre, ahol mások nem járnak, csak mi. Üdvözlöm Önöket!